Ismét itt vagyunk a második résszel, sziasztok, tehát a Forest Village-et folytatjuk. Kis falucskánk, Early Spring, -3 fok, 0 foknál el fogjuk indítani a farmjainknak a működését. Tehát erre figyelni kell, hogy rögtön amikor 0 fok felé emelkedik a hőmérséklet, rögtön ráállítjuk, hogy kezdjenek el ültetni krumplit, ültetni füvet, amik majd aztán összegyűjtenek és széna lesz belőle. Jó, várakozunk kicsit, még gyűjtögetnek a emberkéink. Ebben a részben le kéne raknunk egy csirkeólat, tehát ahol csirkéket fogunk tenyészteni. Valahova ide. Valamint nekik majd kell egy farm, ahol csirkekaját fogunk termelni. Jó, 2 fok, kicsit elmaradtunk, tehát elindítjuk ezeknek a működését, és innen leveszünk egyet, halászatról leveszünk egyet, ide adunk 2-t, ide 1-et, és szépen elkezdik termelni az alapanyagot, valamint van 600 darab tűzifang, tehát ezt innen most levesszük, és ahogy mondtam, lerakjuk az első hogy rakjuk le? Így le tudnánk rakni. Aha. Legyen így 10-18, és ez ide pont kifér. Első kapunk. Jó. Itt csirkéket fogunk majd tenyészteni. Ezt itt állítjuk le. Addig, hogy pauza legyen, ne kérdőjel. Valamint ezt is leállítom. Oké. Megvárjuk, még ez felépül, fel is épült, ide hozzáadunk egy munkást. Van egy csirkénk, ez már szépen fognak szaporodni, hogyha megnézzük, itt egy bejárat van. Tehát ide, hogyha mondjuk építenénk egy falat, nem kell falat. Ó, lesz ez így, innen a vadászunk szépen össze fogja gyűjteni a farkasokat, tehát biztonságban lesznek a tyúkok. És hozza is neki az ételt, fog hozni nekik vizet. Víz is van, most már csak várni kell, és szépen a tojást fogják tojni a tyúkok, majd szaporodni fognak. Méhes kert. A méhes kertet pedig ide lerakjuk szintén az állatok mellé. Itt egy kicsit terraformálnunk kellene valahogy, még egy szintre hozni az egészet. Azt megfogjuk, és akkor mondjuk erre a szintre emeljük itt. Ezt a vizet onnan eltüntetjük. Így. Jó. Lehet, hogy egy kicsit furán fog ezt kinézni, mert felhozzuk a területet, de még megoldható. Innen levesszük az egyik munkást az építészetről, addig ő is fog dolgozni. Van 9 emberünk, felnőtt egy csomó ember, ez nagyon jó. Van plusz 3 munkásunk, ők itt terraformálnak, tehát feljebb hozzák a földet. Jó, szépen elkezdték csinálni. Érdekes, hogy nem mindig ott ásnak, ahol kéne nekik. Ide kéne valahova földet hordani. És ide a... nem ilyet, hol van ez? Madárijesztő. Madárijesztőt rakunk valahova, mondjuk ide. Egyet. Ide nem fér el sehova. De ide elfér. Egyet ide. És valamint egyet ide. Ezek növelni fogják a növényeknek a növési sebességét ide. Csak ahhoz kéne egy csomó szálma. Tehát most szálmát kéne gyűjtenünk. Gyűjtsetek szálmát. Tehát erről tehát, hogy 42 szalmát gyűjtenek össze, ami siralmasan kevés. Lehet, hogy ez így nem a legszebb. Ezt egy picit benéztük.
Ez a terraformálás nem jött össze. Kicsit ezen alakítani kell, méghozzá lejjebb kéne hozni az egészet. Mondjuk, ha ilyen lenne, talán az egészet sokkal jobban néznek ki. Tehát így ezt. Így. Így. Na, megint terraformálunk, mert ez így eléggé bután néz ki. Nem tetszik, az úgy. 3 munkast igényel. De itt ki alszik, vagy mi áll? Ja, hogy nincs elég alapanyag, jó, hát majd ezt gyűjtenek. Itt meg ezt a terraformást majd elvégzik a munkások. Egyet leveszünk vissza ebből. Remélem úgy jobban fog ez kinézni. Aha, majd ott lesz megint egy ilyen kis szakadás, de azt majd megoldjuk úgy, hogy terraformálunk még hozzá. Jó lesz. Tehát így most már sokkal szimpatikusabb ez az egész. 11 rendben, és ide lerakjuk a méhészetet, így. Nem. Ide tudunk egy kis méhészetet lerakni. Valahogy. Valami ilyesmi nagyot legalább le akarnék rakni. Ilyet. Tehát akkor még itt kell egy kicsit terraformálnunk. Így, és még itt is. Így. Szedjétek a szálmát, illetve szénát. Ezt meg tudjuk építeni. Itt azt hiszem grass, tehát itt szálma lesz majd. Itt krumpli, itt pedig már látható, hogy a gyümölcsös ugye early summer és már 500 szinte tele van. Már majdnem 500-nál tartunk, itt is már 500 megvan. Jó. Ezt valahogy itt ki kéne egyenlíteni. Flatten the ground. Ez mit csinál? Így. Aha. Valahogy itt lehet egyenesíteni rajta, hogy így valahogy. Meglátjuk, mit fog csinálni vele. Ide pedig a méhész lerak. Jó, pont így akartam. Tehát ez egy picit így egyenesített rajta. Körülbelül jó lesz, elmegy. Ide kell majd új utat építenünk. Így. Aha. Itt még kell valamit terraformálnunk. Így. A szénat nem soká ezt be fogja hordani, és akkor fogunk tudni építeni. Mindenféle jót. Tűz. Nem probléma. Megoldottak. Nincs elég alapanyag. Hozzad be nekem. Mindjárt kész, mindjárt 4:40. Na most már elkezdi beszedni a növényeket. Itt is mindjárt szedi. Itt is. Ma van 3 kis csibénk, illetve kis csirkénk. Csukok. Elég érdekesen mozognak, de lehet, hogy azért, mert fel vannak gyorsítva. Igen, jó, ha le van lassítva, akkor szépen... Nem, ugyanúgy. Mint a robotok, nézzétek. Robot. Felgyorsítom. Csak akkor mind a robotok úgy mozognak. Van be. Robot chicken. Van ez így. Meg fel tudjuk ide húzni az utat? Jó, így. Itt még valami... hogy van ez itt? Valahogy megoldjuk. Így. Csak el fog készülni, lassikán. Itt ma lehet ezt építeni.
Ez a két munkás azt itt megcsinálhatna, hogy ez itt ne így nézzen ki. Itt megcsinálta a terraformálást, ennyi volt? Még javítunk rajta. Amit lehet, ezt még javítunk rajta. Megpróbáljuk ezt valahogy kiegyenesíteni ott. Kész. Nézzük utat, fel tudjuk húzni. Nem. Az lehet, hogy nem volt ide jó ötlet ezt így megoldani, de valahogyan csak sikerülni fog. Kiegyenesíteni. Melyikkel tudom én ezt? Creative film. Miért teszek ide? Így. Megnézzük, hogy mi lesz belőle. Ó, készen van a méhészünk is. Két ember egyet írt, ez fura. Igen, ebbe szoktam belefutni, hogy 2 kell neki, és közben egyet írt. Levesszük egyre. Vagy nem tudom, elég egy. És a nearby trees and plants increase honey production, tehát itt ezek a fák, illetve szerintem itt ezek a természetesen kinőtt fák is majd növelni fogják a méz termelést. Kicsit leállítjuk a fakivágást, hogy itt egy párat visszajötessen és visszanőjön. Van rögtön 12 mézünk. Remek. Akkor ezt majd be fogja szépen gyűjteni. Na, most már egész tűrhető itt a terület. És remélem tudok utat, nem. Szerintem itt ezt az utat eléggé elpít. Nem baj, így kihúzzuk, amit lehet, aztán majd közlekednek rajta. Lerakott mellé egy-két ilyen füvecskét, ebből tudnak a méhet majd mézet készíteni. 20/30. És majd gyűlik is a méz. 32 mézünk lett is. Nagyon gyorsan jön ez. Egész évben. Ez mikor? Lecsigatoljon. Hát igen. Itt összegyűjtöd, itt akkor ezt le is állítjuk róla. Elég annyi ebbe az évbe. Itt ez még gyűjtöget, ez is gyűjtöget, összeszedi. Itt is gyűjtöget. Early fall, tehát ezt jó volna összeszedni gyorsan. Csirkénk azonban van 6 darab. Ruha van. Olyat kéne indítanunk, hogy össze kéne gyűjteni a fát, meg mindenféle jót, és kéne keresni bányászatra ugye területeket. Kő. Ezeken a zöld területeken lesz sok kő. Itt van 5400, a mentéstől 4000. Valahova jó területre kéne ezt lerakni. Szerintem ide fogjuk rakni ezt az 5200-asat, kihasználjuk. 5500. 5500, de rengeteg fa kell hozzá. Jó, tehát akkor ide rakjuk a köveset. Fém, az itt lett volna jó, de most már mindegy. Illetve még itt mennyi van? Van itt 5000 is. Közel lesz, akkor ezt a fémet, ezt ide fogjuk mellé rakni. Hol volt? 5100, 5300, így. De egy picit hozzáadunk a földhöz, hogy ne nézzen a furán ki. Bár ezzel még csak fura dolgokat csináltam. Így. Összeszedted a gyümölcsöt, mert ma fal van, ősz. Itt is gyűjtögetik a mézet. Gyűjtsed, gyűjtsed! Te meg ma ne ültess súlyat, mert ma nem fog beérni. Dolgozzatok, innen leveszünk ezt a munkást. És van 1600 vegetable, tehát zöldségünk, mézünk is van, tojás, kenyér, majd a kenyérre rá kell állnunk, a következő évben a kenyérgyártásra fogunk szerintem ráállni. Tehát az azt jelenti, hogy, no, itt ezt mondtam, hogy ez így fura.
Hogy kéne ezt valahogy úgy megoldani, hogy nem így. Tehát ez... Aha. Tehát valahogy így, így, és lehet valami ilyet is csinálni, nem tudom. Na mindegy. Ide le fogjuk rakni mit? A köves vonal. 5300, 5008-at láttam ott. Itt 5008. Ha pedig elfordítom így, akkor még 6000-et is ki tudunk szedni. Tehát így 6000-et ki fogunk tudni szedni rögtön a part mellett. Remek. Ezt innen ki fogjuk tudni szedni, bányászni majd. Ide tehát kihúzzuk ide majd az utat valahogy így. Így és így. Tehát itt ez már le fog fagyni mindjárt. Itt van is termelnek, tehát ezt most le is állíthatom nyugodtan. Fölöslegesen dolgozik rajta, mert itt már nem lesz több méz. Itt még ez gyorsan szedd össze. Van 5 darab szabad munkásunk, gondolkodjunk egy picit. Tehát kéne gyűjteni sok-sok fát. Vadászni elküldjük őket, 3-ra betesszük, falra áttesszük őt, hogy termeljen fát, és még marad 2 szabad emberünk. A 2 szabad emberünk pedig fát fog gyűjteni 1000-rel. Innen is gyűjtsétek a fát. Úgyis visszanő egy idő után automatikusan. És innen is levesszük az egy emberünket. Most fát kell gyűjteni. Beköszöntött ismét a tél. A csirkék természetesen nem pusztulnak ki télen sem. Nekik van elég kajájuk. Igen, majd kell egy új mezőt leraknunk, ami állateledel lesz, tehát ez a óc. Hogy a tyúkok tudjanak mit enni. Van egy hús itt. Húst is termel, mondjuk érdekes, mert úgy tudom, hogy mikor felmegy 24-re, akkor mindig egyet levág. Tehát mindig egyet levág, és akkor megint 24, tehát 23-24 között fog ugrani. Azt nem tudom, hogy most itt hogy került ide 2 darab hús, lehet, hogy egyik végöregségbe halt, meg lehet, hogy a tyúkok is meghalnak öregedésbe, tudja a fene. Tehát fát, ezt kéne gyűjtenünk sokat, hogy le tudjuk rakni a vas kitermelő bányánkat, valamint nem sokkal megint kell majd készítenünk ruhát. És majd egy új házat kell építenünk. Ezeket még megvárjuk, hogy felnőjenek, mert nem szeretnénk, hogy túl sok gyermek szülessen, azokat etetni nem egy egyszerű dolog, és ha nincs rájuk munkás, kipusztulnak a embereink éhségbe. Tehát mi most megvárjuk, még ezek felnőnek, legalább ez a 3, és akkor építünk egy új házat. Nem szeretnénk, hogy itt egy népességrobbanás történjen be, aztán nyakamra nőjön a sok gyerek, majd aztán később iskolát is le kéne lakik rakni. Van még itt mit csinálni, de kell fa. 300 fa van jelenleg. Tűzifát is kéne lassan aprítani, tehát egyet most beállítunk tűzifára. 400 tűzifánk van, és nem tudom mennyi kell, egy tél, talán 500-600 tűzifát fogyaszt el az elején 14 emberrel. Nem tudom pontosan mennyit, de inkább gyártsunk, mint hogy aztán ne legyen. Itt az út, itt megy el, most azon gondolkozok, hogyha jól lát... jó van, az út az még bőven bele fog férni. Következő, azért lesz több emberünk majd ide a Gathering hutba, és tudunk majd nyáron kiadni embereket. Tehát a nyár az mindig olyan sok emberre van szükség, minden farmot megtermelni, akkor a gyűjtögető is csak nyáron tud gyűjtögetni, nyilván a hóban ilyenkor nem fog kutrálni az emberünk, különböző növények, illetve gyümölcsök után. Itt a favágót visszaállítjuk fakitermelésre, ugyanis ma elég sok fa ide visszanőtt. Másik érdekessége a tényleg, hogyha megnézzük, a gyümölcsösben csak almát lehet kiválasztani, viszont van benne többféle gyümölcs. Nem tudom még milyenek, mert odáig még nem jutottam el, viszont van a játékban így olyan, hogy kikötő, tehát port felépítése, ami azért kerül
alapanyagba, ezt a kikötőt, ha felépítünk, el tudjuk majd küldeni az embereinket, illetve hát az emberek nem mennek el a hajóval, de el tudunk küldeni egy hajót, ami expedíció során Food reserve is low. Hogy lenne low? Néha kiírja ezt a hülyeséget, azt mondom, 1600 kaja. Na mindegy, de lehet, hogy erre gondol, hogy itt ez elkezdett fogyni, meg ez is elkezdett fogyni? Nem tudom. Lehetséges. Halász kunyhót is be kéne majd indítani, ugye télre. Sőt, egyet állítsunk a halász kunyhóra is. És egy emberünk az gyűjtögeti a fát, meg a két favágó, aki fát gyűjtöget. Szalmaz van. Klej az elég. Kőbánya és vasbánya, azokat kéne leraknunk, sőt, ruha. Ruhára állítsunk még egyet, aztán most úgy van, hogy nincs egy szabad munkásunk se. Tehát most mindenki csinálja a saját dolgát, amire beállítottuk. Kell ruhát termelni, mert van az a 20 darab, amit az elején elkészítettünk, úgy látszik, hogy ez egy évig volt elég. De egy emberünk felnőtt, tehát van plusz egy. 1/10. Laborer, collect resource from land, tehát ő össze tudja gyűjteni a különböző nyersanyagot a földről, valamint tud szállítani egyik pontról másik pontra, főleg építkezésnél ugye van ott arra szükség. Oké. Mire lesz most szükségünk a következő évben? Kenyérre. Kenyér. Tehát ide valami mezőt fogunk lerakni. Így. Tehát ez egy 12x13-as mező. Azt hiszem. Tehát pont így. 12x13-as mezőt ide lerakunk egyet. Itt kenyeret fogunk termelni. A kenyértermelő, azt hittem, hogy ide be fog férni, de kicsit rosszul emlékeztem. Akkor ide mit fogunk rakni? Kis viskó? Az se fér be. Mi fér oda be? Valamit majd kitalálunk. Iskola, az tuti nem fér be. Hát egy pyre, ahol elégetik a halott embereket. Lehet, hogy azt majd berakjuk később. Majd meglátjuk. Ilyen szép kis dombos a terület. Építsük meg ezt a mezőt itt. És akkor a pékségünket pedig lerakjuk mondjuk ide melléje, vagy erre befele terjeszkedjünk. Majd, hogyha kitavaszodik, akkor jobban fogom látni a területet. Ez a hó eléggé elrondítja, nem tudok utakat építeni, nem látom az utat. Egyszerűen nagyon rosszul látható. Na, Early Spring, tehát az azt jelenti, hogy ismét mentünk egyet, és ez volt ugye a második epizódunk. Következő epizóddal pedig nem sokkal jelentkezek.